Én 10-es izére mentem. Hát az nem tudom mi ez, valamire 10 körös. de van hely. Ez 7 körös azt hiszem. Vagy ha ott van hely, akkor oda megyek. Hatlak. Jedik. És kaptam kapásból 1000-et. 1000. 1000 dost. 1000 dost. Aha. Lehet, hogy az alapból jár. Hát attól függ, melyik körbe lépsz. Mondom, a múltkor, Ja. amikor a 7-es, 6-osba kerültem, akkor volt 1500-am. Valamiért. Mi legyek? A supportot kéne felhúzni, később majd jó lesz. Nekem még csak izém van, 10-es kommandóm, 7-es supportom, 2-es berserk, meg 2-es field medic. Nem játszom eleget. Jaj, hát. Sőt, most se fogok sokat játszani, meg kell fát hordani. Itt kell? Fát hordani. Oh man. Új fa. Kéne. I'm about to shut the pod. I know. De laggol ez a szerver. Glad you made it back. Don't believe on anything. Csalpon nem tudtam én is. Found a weapon. I hate it when things get quiet. Makes me twitchy. A searchnél itt a They got a cloak set. hol DNA Like that. tárnál. Úgy tűnik, hogy a szirén ellen a shotgun a legjobb. Szerintem. Nagyon pontosan el kell találni. Mekkora a pingje. Nyolcvanas pingem van. Twitch-elek. A Dented 64-es. their numbers, but there are plenty left. Flash van. Majd gyilkolja valaki. Tell me now, don't Hát nekem nincs meg az armorom ehhez. Zero. Tudom megengedni magamnak Mind if I do? a armort. How's everyone for ammo? hang on, new clip in. Mi? Engem hogy a francba hányt le? Nem is felém nézett. Ez így nem ér. Ez egyben is volt. Lehet, hogy fölrobbantották. Boomer is. Nem tudom. Get you with it, just say so. És kifogytam. Látlak. Téged meg kis hírre. Ah, kösz. Get more? Enemies inbound. Wow, hogy eltaláltam onnan. Siren. Here they come. You've nearly cleared this Nem batch jó a out. streamer. Heads Nice up! work. Reloading! We can reopen the trader pod De soon. itt minden egyes időre. FPS-re. Új, nem kell nekem FPS-em az Scrake. van. Shit's reloading. Ennyi innen Scrake. Hálózat. Téged akarlak. Takarodjál! No means no. No. No means yes, no? Yes means Yes. no, no? Pontosan. Clips in. Jó van. I'm Get reloading. away from me, Craig! Már csak az van vissza. Hát... Nekem meg nincs elég ammom. Everyone alive? Tudom, hozzá Te health-em? Megöljük, gondolom. New clip. Nincs kevlárom Van. hozzá. We've got a scrape. Elvárom sincs nekem. Hopp, Great. ha nem látom, szerintem. It's a big one.
Vagy beragadt, vagy valaki máshoz megy. Nem látok a módboxot, de szerok, itt szokott menni. Come see me. The pod's safely open. Ojjé, Nicely done. tudok vásárolni. Sok. Ez a double A shotgun, ez Performance so far, but I'm not loving the elég durva. Bring up the trading Nem controls tudom and mennyire upgrade your gear. szeretem. Én bírom, csak majd max levelnél lesz erős, gondolom. Better? That's the stuff. Fantastic. Danke schön. Who wants some cash? I'll fix you. This battle Good is is not new. over. Cheers. 32 armor is jobb, mint a... I already have a pile, but thanks. There's Zeds on the scope. Must close the pod very soon. Reloading. I cut. Attack. Strike. a Is bónusz. that better? Attack. Ready to rip someone a new one. We all got enough ammo? Na, most önző vagyok. Zeds are getting closer. Magamnak izélok 20%-ot a Bonjour. bombot. Come and get your tools of trade. Right. Time's up. Go kill some Zeds. Hát egy support. Come on, Zed. Ketten meg tudunk Shooting ölni was making egy me flash twitchy. houndot, bármit. Igen. Hang on, new clipping. It's here. Good start. Now finish the job. Ah, Hát lassítottban könnyű. Én még úgy is mellé találtam. Azt arra reggel nem. Mi? Hát pont amiatt nem számít. Varmint. Ja. Honnan lőtt? Sword off. Talán mó középen a process. Watch it, reloading. Van fönt is az emeleten, azt is felveszem. Ha még ma elérek oda, oké. Not dead yet. I'll sort that. Felveszem a katonát, el fogom tudni adni. Hang on. Ah, fuck! I'll fix you. No dying, not on my watch. Really, really good. I like shooting them. You too. When you're done, I can reopen the treasure vault. Ó, vigyázz! Igen. Próbálok. Ah, szép. Helyen át. Hopp! She's dead. Oh! That was the last one. Get to the indicated pod for resupply. Megint ez a pod. Az előbb You is earned the ez volt. money. Jé! Now spend it. Szokatlan. Anyone hurt? Az. I'm alright, thanks. Pro game. Nice. Game-et Can't have you bannolni dying on me. fogják. Ready, folks. Free money, people. Who wants money? Anyone need some Can never have Ready, enough. folks. Vegyek egy pisztolyt. Bonjour. I'll fix Come and you. get your tools of I should trade. spend some of this. I'm rolling in it. Play-Doh had an evil king. Később lesz. Don't Nagyobb really need inventory it, lesz but so majd what? valamelyik Let's pörkkel. My IA-12 will kick him in the head. Úgy, mintha úgy olvastam volna. Final choices, people. Ready to Enemies fight on the again. scope. Igen, majd I'll get you sorted. 20-as Lapa. szinten. Good is new. Cheers. 20-as, jól mondom. Ja, 20-as szinten kapunk még 5 Last chance. I have to power down the weight pod. limitet. Oh,
Majd elfér nálam egy pisztoly is. Feeling pretty good, thanks. Break time's over. Get back to work. More Zeds inbound. Bedobálom a... Fogható... Ez a secret stash. Annyira nem secret. Öcsém, most nem lassultam le. Ma többször volt az, hogy nem lassultam le Zed módon. Your Not to be station. done, but so far so good. Ja. Remélem nem az a fajta Két flash special. pound itt mögöttem, meg egy siren. Siren. A kurva. We've got a flash pound! Egy meghalt. Szép. Ránászok. Zeds are down numbers, but there are plenty left. Sword off! Miért ugrott? Nézd, hogy patta, poing, poing, poing. Feeling great. Nálam nem. Na, így poing, Jesus. De nálam... Mi? Még az egész teste is felvett. De miért ugrott? Miután már nem volt feje. What the fuck? Elvesztette fejét. Ja. Azt is nem lesz elég ammon. Double éves. Nem tudom, mert azt is nem vettem, az nem tudom mennyire jó nekem. Ja, az Szóval nagyokhoz nagyon erős. Azzal lehet Igen? a flash poundot. Itt is van ami. Közben megyek megint. Finish the last ones off, so I can open the treasure vault for you. Nearly all of them fucking liars. Ja. Nearly. Nem Doom 4 is hasonlóan fog kinézni. Watch me, I'm reloading. Megműködni. Reméljük, hogy ugyanez a Működésre játék nem lesz. ezt várom tőle. De szerintem drasztikusan más lesz, mint az összes többi Doom. These last purchases count. Nice. Na, most jön a boss. Most? Na, bocs. No one has died, but don't get sloppy. Felátkomandó leszek. Ilyenkor mondja a csaj. Hát ja, csak sose figyelek a csajra. Ja, én sem mindig, csak most így észrevettem. Gotcha, bastard. Ma mai játékok során vettem csak észre, hogy amikor mondja. Bring up the trading controls and upgrade your Tehát gear. mikor arra figyelek, mikor nem. Cheers. My AA-12 Who will kick wants him in some the head. cash? Who Hatkam. wants money? Jaj, meg medikkel használtam az erősebb More Zeds fegyvereket. on the way. Start to wrap things up. Azt a rohadt, hogy azok milyen jók. Not on my watch. Ammo check, folks. Good. Thought I would miss the skies. Hát csak a medic shotgun az majdnem olyan erős, Anyone mint a need some duplá. cash? Mediknél shotgunt nem használtam. De Csak úgy hallottam. Hard to be great. Azt mondja a community. a machine gun az... Hú... Élvezet volt használni. Only way to get new gear. Who wants Hová money? megyünk? Port's closed. Hol vagy? Go make a difference. Itt vagyok még. Happy birthday? No! Happy mutate. Mutate. Műtét? Mutate. Most jön a műtőből. Dr. Szép. Hans. I'm going to find you. He's coming. Left side. Sealing the doorway. Wall.
Mert... Mindjárt kinyitja, nem? Milyen gyorsan megy el ezzel. Hoppa! Új, shit! Not a grenade! Lőtt engem, nem találtam. Na, nekem olyan volt a single playerben. Ez csak ilyen Na, ijesztés. heal. Még nem? Még igen? Lényeg fehér kicsit. Na, látom. Már így lesz. Azt utál engem. De jó, nem engem talán. Don't die. On my watch. Azt hiszem, hogy nem tudjátok. Better. One more use alive. You cannot be here. Húztam a hard után nagyon hamar, hogy a hátul. Te legutóbb most hardot játszottál? A veletek, nem? Hard volt? No! I deserve to live. Mint a hard level? Azt hiszem, hogy nem tudjátok. Almost dead. Grenade! De geci, azt tud lőni. Igen! Nice. És én is. Tuti, almost dead. Nincs ammom. Anyádat! Time for a swift death. He's like 5% health. I need ammo! Ready to die. De most halsz meg. Tudod, hogy ott... Ó, Gálátok, fuss! It to me. You're ready to die. Most fog megcsapkodni. Próbálj lőni rám majd. Let's try gas. More gas! What? 3 HP! Én voltam egyedül? Igen. Fuck. Miért halt meg mindenki? De mindenki a szájába mászott, amikor lövöldözött mindent, meg tudom én, gázokat eredgetett. Pont újra töltöttem. Azt hátulról elkapott a kis búzi. Fuck him. Vissza supportra. Mi? De meleg van. Valószínűleg a németek jobban értik. Mi? A meleg? Nem, amit írtam. There's a wave coming up. Let's do Az this. a osztrákok.
porszívózó, vagy mi? Ugyanez a pálya van. Ja, tényleg. Shot. Na fucking Folter, mert ugye az egy VV. Ezt F-nek kell ejteni. Majd elsütöm Crexnek, és majd akkor hozzáad engem Google Plus-on. Olyan viccesnek fogja találni. Tudom. De miért? Miért kell, hogy Google Plus-on meg legyen? Most a barátomnak tartom. Hát de Steam is elég, nem? Hát de hogyha ez annyira nem nagy ügy, akkor miért ne lehetne? Csak trollból nem hozzá gondol. Hát te hozzáadhatod, nem? Akkor mi lesz? De azt sem tudom, mi a neve. Hát majd megadom. Aztán Stefan meg Mercury. Mint Freddie Mercury, csak Stefan. Nagyanyám volt Stefan. Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you. Just picking them off. Oh yeah. Új! Dead. And bloody stay dead. Got some ammo here. Miért nincs toggle sprint? Folyamatosan futnál. Rakd a Nem, csak addig, kapszlokra, hogy hát miközben mész, lenyomod, és akkor futsz, amíg nem lősz, vagy I'm megáll. fully stocked. Thanks. Rakd a capslockra, és hogyha bekapcsolod a capslockot, akkor sütök Nem működik. Ha Úgy próbáltad? nem működik. Oh De man. caps lock az fizikailag nem marad benyomva. That was the last one. Egy Get to the játékban indicated sem pod for működik. resupply. Nem igaz. De, csak ahol úgy van beállítva. Kájri. You earned the money. Igen, mert ott van Now taggal. spend it. How's the gang all doing? Fuck. All right, thanks. Ó, fuck. Semmi. Ez 8 shotgun damage. Százalék. Hát én is azt csinálom, majd leveszem nullára a body countot. We're almost out of time. Make your choices. Mert mikor jönnek a crawlerek, egyet lelövök, lőném a másodikat és megakad a golyó tényleg a hullatestben. Oh. Found ammo. És nem tudom lelőni a másik crawler. Oh man. Almost up. Oh, man. Feet. Break time's over. Mi? Leugrottam a liftoknálba és All akkor... set. Ilyen volt. Ilyen hang. No. Pedig nem is estem akkora. Mint a Left 4 Dead-ben. Jó. Nem is volt még akkor. Nem szereted ezeket a párhuzamokat, mi? Nem. Oh. Nem egy univerzum. A decent beginning. Ebben az univerzumban a Killing Floor Batman is létezik. Crack shot. Okay. You're a natural. I learned something new today. Különben is lehet, hogy ezek igazi rendes emberek. Csak a Munkájuk is van. Scarecrow nervgásze miatt hiszed, hogy ilyen csúnya izék. Hang on, new clip in. Yep. That one's definitely finished. Nice shooting. Még mindig él. Nem tud patton valami.
it up. When you're done, I can reopen the trader pod. Ja, hamdolom. Reloading! Reloading! Lead it off! Come on, get in! That's nice. Perfect. See? Pod is open again. Let's get you restocked. Gót You a can't fight in menni. that condition. Get healed. I'll fix you. Let's get you sorted, eh? Stop moving or I can't hear you! Hát, Come and azt get hiszem a your double pod action-t azt trade. is nem veszem meg. Ready to rip someone a new one? Negyedikbe. Nem, azt nem szeretem. Nem. Nagyon kevés nekem, de nagyon erős, de nagyon kevés. Hát de ketten vagyunk, Az a kettő. akkor I'll get you nem. Annyi, kétszer annyi magad. Start to Ketten wrap things up, as nekiugrunk they egy say. skréknek, vagy valaminek. Jó, akkor megveszem most. Tehát a fiúkkal is így csináltuk. Sőt, olyan is volt egy 4 support specialistom. Csak érted, majd akkor fog számítani leginkább a fejlőt. De hát az is segít a fejlődésnek. I'm about to shut the pod. Persze. Én még nem veszem meg a következőt. Anyád. Time's up. Mindjárt level up. Go kill some slaves. No! Nekem kell ammo, nem tudtam venni Ott van, eleget. tessék. Nem sokba Itt is kerül. van a happy birthday. Akarodjál? Ki? Thank you. Én nem veszem meg előled az ammo. Nem vagyok complete dick. De ez csak azt hiszed, hogy complete dick vagyok. Én tudom. Nem vagyok complete. Job. Now finish the job. Allez. És akkor mit mond franciául? Wheat. Oui, azt mondja. Wheat. Wheat, de ez mit jelent? 8. 8. Mert 8 másodperc van még hátra. You're running out of time, vagy mit tudom én. És ez arra referencia, hogy még 8 másodperc van hátra. Dying. Not on my watch. Thanks. Goodies new. Cheers! You're welcome. Oh yeah. Ó, most level up volt. Nem. Ja, már level up-oltam tényleg. Hogy ezt? A izére gondoltam. A slow-mo-ra. Something cloaked is sniffing around here. Something close. Ammo. Ja, itt van elég. Na jó a double barrel, mert nagyon erős. Double barrel. Hát végülis az, de... Na most azt használsz? Igen. Pont. Én izére gondoltam, a dupla ára. Mit csinál? Azt, amilyet laggoltam. Én is. Egyszer csak előttem lett egy ajtó. Meg néztem, hogy miért a falnak sétál a crawler, vagy mi a bánat a neve. Nem tudom a neveket. Nem baj. Szeretném megtanulni. Crawler? A double A-re gondoltam. Nem. Double barrel. A boomstick. Glad you made it back. Az van most. Don't nálam. leave on anything. Most veszem meg a double Everyone A-12, stocked for ammo? mert az egy... Igen. No dying. Not on my watch. Nem mondod. Good as new. Fogyjál már pénzt, akkor megveszem az M4-es. Nincsen. Esetben. 12 will kick him in the Fuck head. you. Ready, folks? 71 mondom, az nem I'll elég. take it. We're almost out of time. Make your choices. I'm almost impressed you're still alive. British rifle, German engineering. Oké. What could be better? Komolyan. Bloody alive. Let's keep it that Arra way. gondoltál, hogy
hogy én is azt veszem meg, és azt használjuk együtt. Én azt hittem, hogy a Double Barrelről beszéltünk. Time's Duplára. almost up. De a Double Barrel-rel is ketten összefogunk, akkor meg tudunk ölni egyet simán. Mert az lehet, hogy kevés egyszerre. De Break viszont time's over. egy Get back to lövésekkel work. fölváltva meg More tudjuk Zeds ölni. inbound. Mármint úgy, hogy mind a két shellt kilövi. Az a másodlagos lövés. Jű. De ez kurva nagy damage. Anyád! De úgy is meg tudjuk ölni, hogy az egyikünknél ez van, a másiknál. Persze, világos. Már micsodát? Bármelyiket, a Flashpoundot is összekötjük. Ezen a szerveren nem lehet ugrani a izébe. A lisztatnába. Nem adja meg. A decent beginning. Hol lehet? Let's call that your warm-up. Itt jó. Már neki ugrik. Hát ki mikor mennyit akar várni, vagy nem tudja, hogy működik. Nem magának a felé, mert nem érti, hogy úgyis sérdezek ki. Igen, a Scrake-nél mindig. Mindegyiknél. Ha nem is ölsz meg semmit, de egy bulletet belelőttél, vagy hozzáértél késsel, akkor te is megkapod ugyanazt az XP-t. Mint ha valaki megölné. Reloading. Ezért van néha az, hogyha valaki megölt valamit, én csak belelövök egy pisztolyjal, vagy rálövök, hogy én is megkapjam azt az XP-t. És azt mondtak, Lex, ha lelövöd valaminek a fejét, de valaki mással így So I can open the trade. kill az a Akkor is tiéd sér. marad. Kill azt te kapod még. Know me now, don't you? Load your bastards. Watch it, reloading. I'll fix you. No dying. Not on my watch. Goody Snoop, cheers. Au revoir. Bon. Come see me. The pod's safely open. De azt mondja, hogy jó. Nicely done. Bon. Jó. We all okay? Kevlar. Feeling pretty good, Bon, thanks. bon, Bon jó. de Look at this. This is jó the éjszakát. Sign you later. Come and get your tools of trade. 14-es. Történt pártam. British Ezt még nem is rifle. próbáltam az Now enemy. spend it. What could be better? Ez egész jó. Nem olyan Nem autó. része a I should loadoutomnak. have bought my camera. Captures this Ö, place. Mennyi pénzed van? 500. Kell? Nem muszáj, csak azért, hogy meg tudom-e venni. De nem tudom, olyat Menj a tudom boltba. venni. Come and get your tools of Anyone need some trade. cash? Ready, folks? Meg tudom venni. Unbreakable. Nem tudom feltölteni. Lol, Nem Oh baj. well. Megtalálszom. hová megyünk? Nem tudom. Last Vezess. chance. I have to power Nem down the szeretek pod. ott a kezdetnél, ugye Vagyunk a az kezdet. elejénél Kezdetén. lenni. Erre kell menni. Amma! More Zeds on the scope. Back to it, mes amis. Danke. Aztán Nem! Itt, ott lesz. ah, The Bostonator takes round one. Kevlar. Guns are fun, Igen. no? Ah, amúgy. Oh yeah. Itt is van ammo, ha kell a birthday-ben. Most még nem, most már fel vagyok. Stout, but many Zeds remain. Has he got your attention, eh? És itt a Scrake velem. Készen állok. No rounds in. Újra töltök.
Reloading. Én töltök ki. Ott van. Jó, a King. Gyorsan megmúlt. Nem is vesztettem sok kevlát, egyet. Ah, flash poundot is. Oh, fuck! A fejét oda mennem. Vettel a kevlát, gondolod. Van egy nagyon... még egy screak. Készen állok még. Fuck, de engem minden más is most... és... lett az ammo. Akkor én titeket lőttem. Tényleg. Keep it up. When you're done, I can reopen the treasure vault. Használtam módszert. Oh, Glad to see you made it through. Make for the pod and gear up. Really good. hol? Can't have you dying on me. Thank you. Need to rip someone a new one. I'll fix You it. like? No one? Ready to take on the world. Back. Alive. Can't have you dying on me. Super. I'm liking this whole no one dying thing. Mina. Ammo. Tele vagyok. Annyi Én is. pénzem van. My A12 will kick him in the head. Anyone A needs visszaszámlálás után úgyis eltűnik. Néztem, hogy itt normálon 150-be kerül a Vermit, mármint eladni. Hardon ott már 100, mondom Suicide-en 50. Oh man. Aztán 25 vagy 10. Azért mert nehezebb difficulty-n a money management, ezt a hív. Szóval azért kell mindent összegyűjtenünk majd. Azért nem veszek kevlát se. Jóságoség. Az első 4 körben nem. Hurry up. Visszamentél, ugye? Zeds are getting Aha, closer. az elején vagyok. Jó, mert mentem máshol. Time's up. Go kill some Zeds. Érdekes, hogy hallod a lábnyomaidat, a saját lábhangodat, hogy mi. Nem baj. Nem, de nincs lábam. Ja, azt is láttam ilyen review-ban, hogy no legs, No leg, Floor- shit game. reloading. floors still don't kill anything, and you can't kill the floor, meg ilyenek. That one was mine. How can you kill something if you can't step Let's call on the that your floor? warm-up. Die once. You can't kill something that has no life. Open here. Katana. Válaszom. Clocked Zed. Nem úgyse félre. Dead yet? I'll sort that. Cha-ching. Probably got a cloak Zed here. Got you, monster. Jön? Hol? Reloading. Nem jön semmi. Request help, tele van mindene. Hülye. Puszi. De hozzánk nem jön semmi. Ah, de ott van egy flash pound. Ah, fuck, reload. Dead? Nice. Igen. Oh, what? Oh! Még egy. Aha. Ammo. Hopp! Valahol itt van egy stalker. Ott te. Nem is egy. Jobb. Ammo. You've nearly cleared this batch out.
Nice work. We can reopen the Green trading pod ez. soon. Van a hála az égnek. It's great. Örök. Happy birthday, man. Mi? Hogy érted? Oké, major lag. Nekem is. Az anyádat. Milyen szar szerver ez? To the provider, please. Most mi történt? Most halott? Vagy az is a legrésze? Most hirtelen mi? Reopen. Ja, hát Nekem úgy haltál, nem nézett mondod. ki, hogy a Scrakenek nem volt feje. Usom, ez egy szar szerver. Ez egy You nagyon... earned the money. Now Mert spend amúgy nem laggol, de amikor We're kicking laggol, ass. akkor I nagyon. like it. Mert mindenki killing jó szervereket elfoglalják. Who wants money? Smart investment. Ready, folks? Anyone need some cash? Ez biztos. I'll open my own bank. Can never have enough. Goodies new. bring up the trading controls and upgrade your gear. Great, thanks. Note to self. Fantastic. New plan. Thanks. Kill lots of Zeds. Earn money. Get Who wants rich money? again. Ready, Vannak folks? You want medikek. cash? Egy field medic van. There's Zeds on the scope. Must close Ez the is pod very nullás. soon. Hamar fejfejlődik. Look at this. We're all still alive. You can thank me. Nyom. Amúgy a japán, az beszél japánul is, ez tök jó. Last chance. Japán I have faszik. to power down Uh-huh. the pod. Makes me twitchy. Jobban Nem tetszik a figyeltem és hangja annyira. hallottam. More Zeds on the scope. Ja, nagyon Back to olyan it, mes amis. szürke kis segérhangja van, olyan Almost impressed you're still average. alive. You racist. Ez csak annyit jelent, hogy egy átlagos. Értem. Ha nem tudtad Két volna. flash pound van a happy Látom, birthday-nek. őket lövöm. Lol, engem meg itt zavar egy ház, meg egy bloater is közben. Oh fuck. Azt rohadt. This is a not smoking area, you idiot! I'm fully staffed. LOL! Many Zeds remain. Meg vagy? Noob flash pound. Ügyesszelek mellettem. Oh, kösz. Nem van mit. Azt a élet mi? Ah, és nincs történni. Wait a tick. Reloading. What's he got you? Amor. És nincs. Mi? Nem áll. Szokásos helyeken nincs. Hát pont most lették fel. My boots, your face. Nice shooting. Ó, Nem tudom ez melyik, ez új, azt hiszem ez a Size, vagy valami ilyesmi, melyik is simogatja a saját fejét. mi? Nem is láttam. Ilyen érdekes szemgöbbei van. Nem tudom, úgy bírom a dizájnja. A Shadow Warrior. Keep it up. When you're done, I can reopen the trader pod. Te egy Még- script mögött. Még 24 és nincs izém, ammon. Mibe? Semmi. Hát a main weapon. Better. Double A. Nekem van még. 63. Oh my god, ammo! You can take it away from me. Van 20. Jó, az egy tár. Aha. Last purchases count. Van. De elég. Egy szem ammo. Better. Ammo. Ammo. Shotgunokkal mindig ez a bajom. Mindig olyan keveset adnak mellé, amit Hát így be- tartogathat.
decision. All this Glad you knowledge. made Tudom, it back. már erősek, mint a szar, de hát akkor is. Who wants some cash? Heads up! Reloading! Nem tudom ki. Ez lesz a boss wave. Aha, Tényleg? igen. Come and get your tools of Én trade. tudnék Processing. váltani. De nem. Miért? Final choices, people. Miért Is akarnák? on the scope. Hát azért, mert kommandóval ugye magasabb szinten vagy. Többet sebzek rá. Ja, detto. Én is azzal sebeznék legtöbbet. Hát. Come on, we have to practice. Vite. Ebben így legalább megkapom azt a 400-at, ha megvéljük. Simán. Break time's A over. processingban Get back vagyok. to work. Itt Happy vagyok birthday? mögötted. Heads inbound. Ja, mellettem Surprise, vagy. motherfucker. Hát de melléd állt, Ah! mögötted voltam. Ez hol van? Hát, itt szomszédban. Ott van a processing, jobb oldalt. Tehát a jobb felső sarokból jön. Olvasd? Ennek most volt értelme. Kövessük a Blast Sound. Jobb. Felvitték az első emeletet talán. Hangok nagyon jó. Nagyon jó. Nem tudom, hogy real life, mert real life süket vagyok. Live. Got a weapon here. Oh fuck. Ja? Oké. Kell izé. Reloadolnom. Watch it, reloading. Hol vagy? I'm hurt. Someone heal me. Ammo. Not on my watch. Hopp. Shit! Utána nem Oh, fuck. Oh no! Ah, Kevlar. Ah, fuck. Ezekkel a shotgunokkal szerintem hamarabb fog halni. Azt jó. Uff! Jó! Watch it, reloading. Na! Engem elkapott. Szív le. Oh shit! Oh shit! Valahol ammo. Ah, itt van ammo. Oh, fuck yes! Ugye? Megöltem. Shotgunnal nagyon gyorsan ki lehet mérni, az valami hihetetlen. Igen. Double A Double for A. the win. Az hát, És még maradt 5 a magazinomban. 5 shell. Low on ammo. eldaraboltam kicsit. Nyomtam a poopiest player, de én mindig... Csak sose találok No. ilyen ölnivalót. Ha meg találok olyan szépen beémelem, azt addigra magam leöli. LOL! Tudom, ez a szomorú sors. Oh man. Oh yeah! Milyen? Maradtunk Megint ez hárman. Hardcore! Mi? What the fuck? Oh, Menjünk a innen. szerver másik. Nem tudom, menjünk. Nem kell. Good luck, medic! All alone. Lelőlök pár dolgot. Reloading. You're going Már nem down. sok kell lele akkor. Mehetünk.
Ja, oké. Mehetünk ma mindjárt. A solid start, but many Zeds remain. Most se talál semmit, de izét találtam kell. Itt vannak. Damn it, Frosty, move! Oh yeah, level up voltam. Na mehetünk. Yeah. Finish the last ones off, so I can Okay. open the trader pod for you. Ó, felveszem az ammót? Jó, nem. Én veszem fel, és kilépek. Felveszem az összes ammót. Got some ammo here. Most kilépek. Hogy kell kilépni? Exit type. Akkor keresek egy fák. Most menjünk matchmakingbe. Menjél matchmakingbe, vagy nem tudom. Fák. Mi fa? Ja, oké. Élveztél egyet, vagy mi? Nem, a browse serversre mentem véletlenül. Ja. Hívjál meg. Várjál. Mi? Visszajöttem oda, ahol vagy. Mi? Nem. Akkor én csináltam. Mi ezt hogy csináltad? Én csak rájoinoltam. Mert ez 10 éves, tehát akkor olyan, mint hogyha most én csináltam volna egy lobbit, de akkor mégse. De ez ranked server. Ez itt jó? Aha. Vagy várj! Ah, most már mindegy. Még kinyomhatod. Majd nem, menjen. Most szerintem ezután váltani fog mapot. Mert itt úgyse tudok mapot váltani. Nem, ha halljunk Nem meg Left 4 Dead. Hát ha vált mapot. Na rendben, Oh, man. tanulmányozzuk ezt a mapot, de a többit is akarom. Another chance to make some money. Ja, megértem én. Ez úgy egész jó ez a map. Nem tudom. Jobb. Nekem Párizsal vannak problémáim leginkább. Párizs. Aha. Ez a Size-t, vagy mi ez? Ez a kit kerget engem. Ja! Ez a fej is Hát ez simogat. eddig is benne volt. Tudom, csak Dented down numbers. az egyben nem volt ez benne. Your face. Ez ilyen psycho. Ah, fucking. Good shot. Up. When you're done, I can reopen the trader pod. Ah, fuck man. Don't crap yourself. No ammo. Shit, I'm blind. Wait a tick, reloading. Damn it, Frosty, move! Oh yeah. The pod's safely open. Nicely done. I will never know. You know. Why you know? I don't know. No, Wordplay, man. Yup. You earned the money. Now spend it. Nem tudod, ma jönnek a fiúk. Kik? Fiúk. Nem tudom. Biztosan. Reloading. Ismered Quex. Come on. Rex igen, de Flash, Shooting you's making me Flash nélkül nem az igazi. Got some ammo Azt here. szeretem, hogyha mindenki itt van. We're almost out of time. Hát én is. Beckit nem fogjuk látni sokszor. Mert ő classic Becky. Egy évben egyszer feljön. Annak ellenére, hogy most van gépe és működik. This is what happens when nerds run the world. No, miért nem lett friends only?
De akkor tök jó lenne. I'm about to shut the pod. Hát nem, és akkor ketten nyomatnánk addig, amíg nem jönnek fel a többiek. Ja. Megnézem, lehet tudok szervert csinálni már. Pod's closed. Go make a De akkor egy difference. másik gépen kell csinálnom, mert ugyanazon a gépen elég kaki. Ez extra leg. De hogyha osztolok is egy szerveren, meg ugye föl is megyek arra a szerverre. Vite, vite, vite! Nice shooting! Nice shooting, ez ilyen aimbot But volt. many Zeds Ugye No! elkapnak és akkor egyből rátszélvaz. Így a fejére pont mindig. Ja. Ja. És azt mondja nice shooting. Oh my god! Nekem itt a izé! Törköl a seggével. Imádod. Oh fuck. No! Whining, we're fine them both. Na, mi a fo? I'll sort it. Ezeket a kardosokat marra nehéz megvenni. Nekem. Akármivel. Hát, ja. Ammo. A feje legérzékenyebb, így gondolom. Igen, Nehéz de... eltalálni, mert De például egyszer agrózik. Berserkerem... De nem csak az, Berserkerrel például magasabbra kell célozni. Nem pont a fejére, vagy nem tudom. hát ki van ezt találva? A fura. Ja, I'll fix megijesztettem. Bocs! Blokkod benne volt a számba. Tudod, hogy megnyalnám, de Finish the ennyi. last ones off, Oh! so I can open the treasure pod for you. Ádámnak nem mutattam ki, szóval. Láttad, de szerintem őt annyira nem. De hát Nem ő. jó The counter. last one. Get to the indicated pod Ő a for Heroes and supply. Generals imádja nagyon. Ja, hol lehet biciklizni? Aha. Ja, Azt nem nagyon bírom, mert szeretem. Glad olyan you made it back. puppy free to Don't play bleed on Good as anything. new. játék. Cheers. Igazából nem. Jó, lehet, hogy azért, mert rajongó, de amiket elmond róla, nagyon jó a design. Jó a Igazából. design, csak egyes részeit nem bírok a free to play modellje, nem tudom. Really, really good. Cloning Van ammo. makes threesomes easier. Makes threesomes easier, cloning. More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say. What's in that disgusting sludge? Bonjour. Come and get your tools of trade. Meddig jó ez a husi, amit ideig kiraktak. Biztos megromlik egy idő után. Ha csak nem hűtött. Vagy mi van akkor, hogyha az csak modell? Lehet. Last Műanyag. chance. Lehet egy I have found műanyag, on the pod. igazad van. De nem is, mert polygon. Pixel. Ja. Az is. Komplex az a dolog. Break time's over. Get back to work. Csinálnak egy More Zeds Killing Floor inbound. kampányt, ilyen mondjuk egy 4 órás hosszú valami. Hát ez az, mert ez már félig olyan ezzel a sok dizájnnal. Azért, mert annyira komolyak ezek a pályák, mint ha valami, nem tudom, kampány lenne valahol. Igen. Hogy nézd meg, hogy mik vannak a pályán. Hát nagyon detailed. Hát ez az, azért tűnik Írnám, hogy annyira... csinálnának egy sima story módot. Még nem baj, ha rövid lenne, vagy valami. Dented their numbers, but there are plenty left. Azért tűnik olyan kampányszerűnek itt ott. Még biztos lesznek más game módok is. Na jó van, ezt nem létezik, hogy eltaláltam és eltaláltam. Fuck! Hogy kimászott. Nem hiszem el, most meg el... Kifogytam. Hát akkor nincs mese lapát. A lapát az ugyanúgy jól működik. Azt a... Ja, ölnek. Mi mellé ütött? Ja! Ah. Próbálok téged lőni a medic pisztolya, nincs nálam medic pisztoly.
De lőttél rám és megkileltem magamat, szóval majdnem ugyanúgy működik. Nem, mert nem lőttem rád, mert középső gombot használtam. A pisztolyon. Watch me. I'm reloading. Senki nem fáll. I'll get you sorted. Feeling great. Thanks. We've got customers. Ha elugrasz, akkor néha az működik. Tudom, Wow! Már. de sokkal könnyebb ezt dodge-olni, mint Killing Floor 1-ben a hasztos. Igen. Ja, az rohadt fontos. De azt is lehet csak. Úgy van, hogy követi a mozgásodat, szóval jobbra mozogsz, arra fog lőni. Ja, Az olyan, mint a utolsó tank. pillanatban változtatod meg a pályádat, akkor... Tehát olyan, mint a tank a Left 4 Deadben. Perfect. Kődobással. Again. Jó, Let's értem. get you restocked. Követi, hogy hová fogsz menni. Itt nem. Getting low on ammo. Mibe adottam? Állítom pisztolyba. Ja, nem jó van. Getting low on ammo. Make do You for earned now. the money. Fair for the win. Now spend it. Ready to rip someone a new one. Gotta save some more cash. Only way to Double get A your gear. time. Maybe Csak we ezért search the tudom majd Zeds to venni. see if they got Van any money, huh? 200-am, ha kell. Aha. Just fair for the win. We're almost out of Fel time. tudjam tölteni Make a... your choices. Fine. I'll take it. Stop moving! I can't heal Glad you! you made it back. Köszönöm. Don't Tank bleed on eső. anything. Not to be done, but so Még far so mindig nem good. fog tudni más tenni. Can't have you Fine, dying on stay me. sharp. A pisztolyt, meg most ebben nincs elég ammo. Ja, az 1000 valamennyi. Hurry up. Itt nem hiszem, hogy lesz discount, vagy nem veszem észre. Nothing changes. Ja, az nem tudom, az nem fontos nekem. Start a De union. az tök jó, ha van discount. Vagy az egyben az tök jó volt. Go kill some Ugye, hogy level up-oltál, Let's talk. de So be honest any olcsóbban second. tudtad megvenni a class-ednek való fegyverek. És ráadásul a nehezebb pályákon meg egyre többbe került minden, mi? És így a discount egyre jobban jött. Hát a... Azt így el tudom Jó. képzelni, hogy ez tök jó. De így ezzel azt akarják... azt akarják csinálni, mindenki használhassa minden fegyvert, gondolom. Hogy ne legyen az, hogy csak a class-ed meg kötelező fegyverek van. Ja, Gondolom. De ez megváltoztat, gondolom. Time for some worky work. Not dead yet. I'll sort that. Down they go. Loads of áj, Istenem. You're on me. Hol vagy? Okay. Köszi. Köszi. Kicsit. Nearly cleared this batch out. Nem tudlak Nice kívánni. work. We can reopen the trader pod. Plenty of live ones left. good is new. Cheers. És... Pisztoly. Hát, How's that? Better. Itt van ha kell. Still hurt. ó, kösz. Tézé előtt. Jó, Who needs a weapon? ah, extra shotgun. Better? Thanks. Nem van meg. No one should have to smell that ever. We've lost a few, but we've still got this. Okay, let's stem the tide. Stick together. Wait a Nem tick. tudtam képzelni, hogy lehet copyright strike. A Szóval YouTube-ra töltöm. én nagyon lehakítottam. Glad to see Én you meg úgy felhangosítanám, de ha minden ebben játékban. Igen. Nekem. We need you fighting feet. That did the trick. Ha! Szeretném hallani a gameplayt, de titeket is. Jap.
Meg a zenét is. We're all bloody alive. Meg szerintem Ez jól megy annyira a nem játékhoz. fontos. Really good. Bring up the Ez trading a controls heavy and metal, az upgrade your különösen gear. illik. Is that better? My AA-12 will Ready kick to him in the take head. on the world. Watch it, More reloading. Zeds on the way. Start to wrap things up, Ammo as they check, say. people. Oh no! I've got plenty. Ramon is van. Where's the action Hanyadik vagy gone? negyedik? Negyedik. Következőbe Kevlar Time. Nem vetted fel az almú. I'm about to shut the pod. Nem, mert tele vagyok. Van bőven. Arra az esetre tartogatom, hogy tényleg szükség My lesz rá. AA-12. Break time's over. Mi? Get back to 3 work. almú volt benne. More Zeds inbound. Bassza. Oh, shotgun! Got cloak Zeds, careful. Tudtam, hogy előttem van. Azt a rohadt! As they Weapon say. for someone? Ma átvetted Quax-től, hogy gyűjtögeti. Team check. How's everyone? Miért ő is így csinálja? Ő is gyűjtöget mindig. Mármint ilyen itemeket. Elgondoltam. Mert I can't be bothered. Messze van Én is nagyon a általában- fegyver eldobó. Én is általában ott hagyom őket. De jó, Hopp, jó tudni. még. Szóval, Én még újra töltöttem, és ti már ki is nyírtátok. that was all me, sorry. Lol. Gyönyörű. Nem is értem, hogy miért lettek gore-mentesek a játékok. De olyan, nem tudom, 2001-től 2000... Kezdünk Ausztráliává alakulni. Mindenki, worldwide azt Úgy mondja. tűnik. Ausztrália. Azért, mert tényleg ott volt Soldier of Fortune, és egy elég bloody játék. Nem ilyen dismemberment, meg ilyesmi. Kivették belőle azért, gólt, vagy mi? Nem, csak nem olyan sűrű. Ilyen vannak olyan játékok, amiben realisztikusabb a gól. Csak ilyen belelősz és akkor physics man. Egy kis ilyen menstruálós vércsepp. Keep it Nekem up. nincs When bajom you're a done, górral, I can reopen the nem trader pod. riaszt el vagy valami. Szeretem, ha van. Anyád! Jól. Te vagy? Nem. Come see me. The pod's safely open. Processzingbe vagyok. Nicely done. Két szobával arrébb voltam. Egy teremmel. You earned the money. Health check. Now spend it. We need you fighting fit. Nem kell láttam. Fantastic. Thanks. Látod, most is ott hagytam a izét. Stay still or I can't heal you. Fine, Szokat. fine. Elfelejtkeztem róluk. Weapon here if anyone wants. Bring up the trading controls and Szerintem az upgrade your megmarad. gear. Broken day for a Amit broken felvettél. world. Wonder if we can fix it. Ja, csak arra emlékeztem, hogy azt mondtak Rex, hogy azok ott maradnak. De nem látom őket. Final choices, Biztos people. van egy time Empties limit on the rajta. score. Sound off. How are we all Amit doing? felvettél, az nem wave based. Feeling pretty good, thanks. Level up voltam, nice. Tényleg, yeah! Vissza se vettem. Sose veszem észre, olyan ritka, amikor feltűnik. Killing Floor 1-be pedig olyan ritkán level up voltál föl, mondjuk 200 óránként. Vite. És akkor mikor hallod azt a zenét, hogy the fuck yeah! Az az öröm. I still prefer a demon on De aztán az a játék az a baj, hogy
csak 6 level van minden classnek. Szóval nem Ja. folytat, pedig Ja, emelhettek akkor volna azért. rajta. Igen. Anyone need something dangerous? Na, Stay sharp. I can almost smell them coming. Lol. New toy if anyone's Szalkerek. Anyád! up against that door. I'd hate to be that door. Megint kaptam egy Serious lagot. damage. Veldelés is segít level up-olni, azt hiszem. De én valamiért nem akarok veldelni. Ja, igen. Igen, de engem valahogy annyira nem érdekel. Az meg a support class, azt hiszem. Igen, veldelni. Oh yeah. Double A for the win. Jobb. Good shot. Úgy látok. Ma be vagyok. Oh shit. Alig van ammom. Látok ammom. Sister. Watch it, Is that reloading. better? That did the trick. Ha! Let me fix you up. You're impressed, thanks. Dobok egy gránátot. Direct hit. Pour it on. Thank you. Nice shooting. No! Fuck you. Q-tip célunk. Yet? I'll sort that. You nearly cleared this batch out. Van. Nice work. Megint volt We lag. can reopen the trader pod soon. Ó, Istenem, A ammom. flashlight az mindig lekapcsolódik, ha fegyvert váltok. Pedig fegyverváltás az itt elég hasznos. Oh, my damn ear. Bit. Jusú. Can't Hát have you die az on me. benne. Good is new. Cheers. Meg azt utálom tényleg, amit beszéltünk Flash-sel, hogy reload cancelling, Hogy az van vagy nincs? hogy van. Mert már látod fizikailag, hogy berakta a tárt, hogy Make betöltötte for a the pod and töltényt, gear up. fegyvert Ja, de váltasz, még és nem ma adja nincs. meg. Wish I'd Ja, brought és a nincs magazine to read. üres. Left 4 Deadben. És így van, sajnos. Ja, Sokszor esek abba a csapba, Elég- újra töltök, de fegyvert kell váltani. elég bullshit. Bonjour. Come and get your tools of trade. Lehet lesz jobb is. Processing. Jó. Jó nekem. Found the weapon here. Úgy nézem, itt még nincsenek Jesus patok. We feeling okay, people? Jézus pont. We're almost out of time. Make your choices. Anyone need something dangerous? Look at this. We're all still alive. You can thank me later. Hurry up. Zeds are getting Ám mész closer. tőle távolabb, ja. Lehet. Nem tudtam bedobni a izét. Hát ugrani se lehet. Anyone's interested? Breakdown's over. Get back to work. Én neked More adtam. Zeds Oh, inbound. thank you. Almost impressed you're still alive. I still prefer a demon hunter show. Az én shotgunom itt van még, amit ledobtam. Ja, ez az a... Körbe. Akkor biztos valami time limit van rajta. Vagy nagyon specific, hogy mi ez. Really good. We've got Ah, és újra tört. És engem akar. Now Készen finish the állnak. job. Nice kill. LOL. Én használtam erre a hadbolyút. Na, engem azt számolom. Vagy láttam, hogy ennyi hiány.
Eddig nem lőttél semmit? Vagy? Can't have you dying on me. Mi tárban van? Onnan Down. láttam, hogy annyi ilyen. Love my guns. Nem hiszem, nem találom el. Itt van még egy spray. Várj, újra töltök. Oh. Nálam nagyon nagy lag van időnként. Nálam. I'll fix you. Ready to rip someone a new one. Can't have you dying on me. Leújjon, nem azt mondom Night Vision. Thanks. I'll fix you. The Fosternator takes round one. Nem kell ammo. Watch it, siren! Hopp, ott szemben mi van? Csak nem spray. Te. Jövök. Where did you go straight? Hol? Na, Keep it up. Dying on me. When you're done, Rolleröket lövök double A-ammóba. Who needs an airstrike when you can shoot like What a fucking waste. én meg knatokat. De én mindig ugyanazt a fegyvert használom. Egy spray. Ugyanarra. Nem lesz elég ammóm, fel kell vennem valamit. last one. Reloading. Ja, Into the oké. indicated pod for resupply. That did the trick. Ta! Nekem így elég, hogy nem egyedül ölöm meg, hanem veled együtt. Mert Ez egy így kicsit- megfeleződik. Kár, hogy nem tudod Bring azt up the csinálni, trade hogy tables and upgrade your gear. most én vettem ugye a HM Tech pisztolt, és Reloading. hogy nem lehet azt helyettesíteni az eredeti pisztolyoddal. Nem lehet Azt azt tudom. mondani, hogy legyen az az alapértelme, Elég az tök jó. tök jó lenne. Watch me. I'm reloading. Meg Akkor annyival értelme kevesebb is cuccot Maybe we're használ, doing vagy so well besides súlyt. our regrouping. van. Igen, good tudom. stuff. Anyone got money? Now Jó how lenne. about some silence? Meg a Van. kicserélni a kész. Start to wrap things up, as they say. Ja, vagy eldobni a francba, mert mi... Bánulnak. Nem csak akkor tudod eldobni a meghalsz. Most pillanat. Értem, hogy szükség lehet rá, vagy mit tudom én, de valahogy... Nagyon-nagyon So be honest, tartalék any dolog. I'm about to shut the pod. Hát nagyon, mert nagyon ineffektív ráadásul. Megyek vissza izé. Pisztoly elég erős, csak A pisztoly igen, de a kések kés nem. az nem ér Thank me semmit. later. Time's A up. szike is, meg a... We're all bloody alive. Yes, Let's sir. keep it that way. Szike... Makito... Ma heti, Maheti... ma feti. Eheti... Tehát Van kevlár? van, felveheted. Nem kell, de Lol, free kevlár. And that's just the first course. Jönnek. Let's call that your warm-up. We need you fighting. látom egy katonát. Csak ammót. Natural. Down there you go. Ready to rip someone a new one. Ammó, yes! Enemy disappeared. He got your attention. You're going down. Oh my god. Like shooting them. Heads up. Reloading.
Fuck. Oh, fuck. És újra töltök. Hol vagy? Nem Batch messze. out. Nice work. Fönt, ahol a pod van. Hozok egy scrake-et. Látom. Itt vagyok. Fuck. Köszönöm el. Kösz! Nem van. Hopp, ott nem tud. Stalker. Can't have you dying again. Oh, no! Come see me. The pod's safely open. Nicely Azért done. örülök, hogy tetszik kinyinkról, nem hittem volna, hogy fog. Ádám se. Ő se? Ő se. Hát a kettő van, mint az egyet, minek kell elkezdeni. Ő is a kettőt, te Come and get your gondolsz. tools and trade. Cheers. Nem mondtam, hogy megkaptam quest. I'll fix you. Skeptikus volt. Better? Really, really good. Én sem voltam benne biztos, hogy tetszeni fog. Mi tetszik? Best fire for the win. Tanácsadom. Jó összetörni ezt. We're almost out of time. We're doing great. Make your choices. Watching what I do, all right? Peti. Tényleg ez 10 éve. Don't believe on anything. Aha. I'm kind of busy Ez a watching. domozás Csak a volt. mód, mert elhasználtam a összetörni dolgokat. Azt itt volt a mú. Fuck. Ha akarod, adok Who pénzt. needs this? Van Hurry up. pénzem. Zeds are getting closer. Te kérsz I almost pénzt? smell them coming. Ne, 3000 van. Nice. Te öltél a legtöbbet. Break time's over. Oh. Get back to work. Oh yeah! Zeds Mindenki inbound. noob. Vagy én, igen. No. More to be done, but so far so good. Amu! Szóval szeretek játszani. Hands off, fine, Tényleg huh? kell egy új egész. Most dedikáltam, mondom, hogy veszek egy új. Hát de megnéztem, amit mutattál. Azt veszem Nem úgy majd volt, meg. hogy azt már megrendelted? Ja, nem. Lazy. Lehet bemegyek boltot, megveszem. Na végre. Az a Tommy Jiggle. Oh, Meg a boob jiggle. Ah, You see that? jó, hogy nem talált el. Shooty kill. Na, mi a faszom, meg répálódok. Watch it, siren. Ó, jó. Ó, fuck, flash fan jön. Készen állod? Ki lehet a... Ah, fuck! Reload! Én túl. Az csak mire milyen klasszik egy kicsit. Futi, futi, futi. I can't. I suck. Oh, fuck! Oh. De az egyik scrake-et ezt nagyon telenyomtam. Ő meg itt van buzulva. Like shooting them. Menekülj! Nem számítottam arra, hogy hirtelen ennyien jönnek majd. Tudom, ez olyan surprise butt volt. Jó volt. Jó volt. Jó, van egy-két trükkje ennek a játéknak. Van ott még surprise onnan Keep it azért. up. When Yup. you're done, I can reopen the treasure pod. Load you bastard, load. Oh my god, ez a free camera. Don't mind if I do. We need you fighting Pete. Ready to rip someone a new one. Lichnikov does it again. Ó, ki haszkutó. Watch it, reloading.
prioritás. Glad to see you made it through. Oh fuck, és most mehetek vissza a cuccom. Lovely. Oh god. Van pénzem, de We're neked is. kicking ass. I like Ja, it. nekem még megvan simán. Yep. I'm liking this whole no one dying thing. Solid performance so far, but I'm not loving the quiet. Killed ourselves with Fantastic. science. Thanks. Oh yeah. You earned the money. Tök közel. Now spend it. Jó. És egy healing pistol. Win. Heads up. Reloading. More Zeds on the way. It's a Start me to wrap things up, as they reloading. say. How's the gang all doing? Miért nem Mario Doing lenne great. a Rock on. shopkeeper? LOL! Majd workshopnál megcsináljuk. Soha nem vásárolni. I racist. Time's almost up. Vite. Lol. Everyone stoked for ammo? I'm stocked, thanks. More Zeds on the scope. Back to it, mes amis. Who needs a weapon? Probably got a cloak Zed here. With a dead eye. Easy as pie. Oh, where's my guns? A decent beginning. Let's call that your warm-up. We need you fighting feet. Very good. Też pan, który Ó, Spray velem szemben. Miért engem sem? Nem voltam újra töltve. Klasszik. All organic. Shit. We need you fighting feet. Spray most mérges lesz. Oh fuck, 2 is mérges lesz. Nincs ammo. Lol. I done fuck. Healing pistol. Lol. Oh. Jobban nézek ki, mint én. No dying. Not on my watch. Szempontból. Fantastic. Mindenhogyan. Excellent. That's nearly all of them. Fuck. Give me ammo, sons of bitches. Jaj, de jó, hát egy pisztolya nem fogom kinyírni a Siren. Szerintem. Nézzük meg, van-e itt. De ott van. De jó szemed. Nem lettem volna itt. Rikító zöld. Hát tudom, de... I'll get you sorted. Rikító vak vagyok. Really, Oh. really good. We feeling okay, people? 7 AA söréten van minden. Van 20 You have a big battle coming up. Ah. This equipment is an És investment. most boss. Ammo! Bring up the trading controls and Everyone in one upgrade your piece? gear. That did the trick. Ha! Teszi. Teszi. We're all bloody alive. Let's Megjött Hans. Thanks. This will come Hans, in. goed. some cash. You owe me a beer. Free money, people. Final choices, people. Cash for someone. Enemies on the scope. I'm made of money. At this rate, I'll open my own bank. Who needs this? Cool. Bubbly all around at this rate.
Olyan szépek a textúrák. Hurry up. Gyek Zeds are processingbe. getting closer. Assassinbe. Assassinbe. For the win. Assassin. Assassin. Shit. Break time's over. The ass is Get back to work. assin. More Zeds inbound. The ass is asinine. Don't. Happy Happy birthday birthday! Try to work for trash like you. to you. Happy birthday! Know what? I'm almost Amikor impressed you're still visszacsúszott. alive. Good stuff. Now how about some silence? Hallom. Guess a bit of cash for a better Nem jön itt most. The building Ó, ott victims is fönt. nightmare. Szerintem fönt jön. Már dob gát. A gázol. Á, ott van fönt. Shadow Dragon. Feeling great, thanks. Everyone still got arms and legs? Feeling great. Rock on! Good! Not the gas! Not the gas! Heads up! Ready to Reloading! take on the world. Oh fuck. O kurwa. To jest mazgane. No. Your gut hurts, no? Time for some fresh meat. You nerve gas. reloading. I hunt. Raise your death. I'm ready. I'll fix you. No challenge either. Run. You raise your death. Oh shit, na jó, hagyom magam. Mi? Előbb szabadulsz. Mi? Just healing. Fighting feet. Can't have you dying on me. Oh fuck! Kevlar fiú. Ja. Oké. Nein! Hans megöli Hans. Fuck! Oh yeah! Kétszer healert csak. Előbb Amon. megöltük, mint a... Can't have you dying on me. Ready to rig up someone a new one. Előbb megöltük, mint ahogy a régi. Az jó, már alakulunk. Lol. Mert 3 Oh, a max, yeah. ilyen normál. Ez az! Pályaváltás. Szép. Double A action, oh yeah. Oh, mi? Most én is megpróbálok Kevlar nélkül érdegélni. Ez ugyanaz a pálya, ja, nem, ez más. Nem, váltott. Még egyet Arra az játszok, égnek. azt megyek korba kis fát megetek. Szerintem. Oké. Meghaltam. Someone died! Oh man. Félúton vagyok Let's keep legalább. up, people. I'm feeling dangerous. 3/4, majdnem. Everyone alive? I need more cash. What's new, huh? Think you're hard, do ya? My boots? Your face! Down you go. Frosty, move! Job done. A solid start, but many Zeds remain. Oh yeah. Ó, mennyien jönnek mindig. Oh. I'll fight you bastards to death! Jaj! Pácsit lőttem. Load, you bastard, A load! sörét. Shoot
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you. Opa! Megint pisztoly. Mindig maradt 7 bullet csulám. Come see me. The pod's safely open. Nicely done. Kilököttem. Bring up the trading controls and Okay. upgrade Ugrottam és a your gear. levegőbe Check, people. ellöttek. That did the trick. Ta! No dying, not on my watch. Mekkora lagót nem tudtam venni. Fit as a fiddle. Hang on, ready to rip someone a new one. Menjünk a snowbomb-hoz, vagy hova itt? Let me fix you up. Feeling great, thanks. Makes me miss Valdez. We Nem feeling tudom. okay, people. Oda kéne, ahova nem a többiek mennek, hogyha Jó, ha megkeresünk most. More Zeds on the way. tudunk valami Start to wrap esélyt. things up, as they say. Akkor menjünk. Mi? Everyone alive? Oh, I'm alright, thanks. Hans! Don't follow the pimp, please! Itt valahol itt. Le tudtam hozzá csútni. Who needs ammo? Szóval, Hurry up. Zeds are getting I am closer. risking my life and steal for. Merde. mi? Úgy lenni, hogy More Zeds on the scope. Back to it, mes amis. I need more cash. What's new, Anna? We all got enough ammo? Na, de ott Ne, nem semmi volt baj. valami. You're going down. Erre leugrottam. A shotgun, azt hiszem. Nem úgy értem, hanem szörny. There are plenty left. Right, here comes cash on leg. Just the first. Ezek a szemetek követnek. I like the boobies. Akam. Javulod! Just picking them up. Takarodjál már innen, Hans! You know me now. Ilyegestelek. Erre szörnyek jönnek, és nem Hans. Aj, valaki Yeah. kapja már be. Kikapom, bekapod. You cleared this batch out. No. Nice work. We can reopen the trader pod soon. Nani, I'm home. Igen. That was the last one. Get to the indicated pod for resupply. Welcome home. Ja, you too. No, you. No, you too. Eh. You too. You too. Look at this. You're Bonjour. still alive. Come and get your Thank me tools of later. trade. Blablabla. Sharp. Blablabla. Listen a tick. De még mindig nem tudok mást venni. Mi kell? Bring up the Catherine. trading controls and upgrade your gear. Bonjour. Nem. Come and get Na, your úgyse tools fogom of tudni trade. megvenni. Van vagy 1100 én. Anyád, akkor jöhet. For a slow Bring up the trading Az controls jöhet and mind, upgrade és your akkor tudok gear. double 8 venni kapásból. We're almost out of time. Don't really Make need your it, choices. but so what? Merci. Marad egy pound. És... Take this. Might help. Ennyi marad. 2. De az 31-et több, mint a szokásuk. I'm about to shut the pod. I know. A helyedben hálás lennék. I am grateful. Spending my money. Olyan De? drága vagy te. Time's up. Go kill Oh. some Zeds. Sorry. Ó, te drága. Na Nintendo.
Mennyi foggeti? Wait a tick, reloading. Once you got your attention, eh? A sudden start, Time for some but worky many work. Zeds remain. Quest for ammo. Majd 7 bullet. Az igen. Fölvettem egy sablet. Ó, ammo! Watch it, reloading. Most már csak 14 van. Ha itt van bent, de nincs most. 14 nekem elég, úgyse ülök mint sokan. Look alive, Zed's paying us a visit. He's shooting. Általában. Nem tudok. Damn it, Mark! Reloading. Ó, fuck. Találtam Kevlart. Erre. Dead yet? I'll sort Lent a garázsban. Megyek. Rohadék felvette. Hol lehet? When you're done, I can Igen. reopen the trader Hol pod. vagy? Akartam. No, amen. Nem baj. Itt van ligén. Rajtam volt sok minden. No, kaptam asszisztet, miközben hallottam előtte. Hát meg gondolom belelőttél némelyikből. Heads up! Reloading! Jó, ez a British Mr. Foster ma. LOL! Hostile present! Glad to see Itt you halt made meg it a home. bloater, és elfordultam egy pillanatra, mire visszafordultam, már nem volt teste. Volt teste. Egyáltalán. Azt a rohadt. Respawn. Hova futok? More to be done? But so far so good. Right, stay sharp. They'll be on us in a tick. Most tudok neked adni pénzt. More Zeds on the way. 798-an Time to wrap things van. up, as they First say. fire for the win. Weapon Nem anyone? elég a izére. Ó, fölvettem egy kicsit. Some spare cash for It's everyone someone? for ammo. Who wants money? See? I'm made of money. Fine, Gyere ide. Megkövetkező I'll take it. körbe. Have some cash. Time's almost up. Who needs this? Eat. At this rate, I'll open Próbáld azért meg. Nem elég Nem? a double-ére. New toy. Az idő sem. Interested? More Zeds Yeeeey! on the scope. Back to it, mes amis. Van Kevlar. Hol? Itt van. Got some ammo Akkor here. de most ugrottam. Ez az. Megyek? Gyere fel a lépcsőn. Oh, yes! Down you go. Ingyen Kevlar, a legjobb Kevlar. Honnan jött ez a foggeti? Föntről, lentről, ahonnan tudnak jönni. Hang on, new clip in. Good start. Now finish the Turns job. out fun, no? Most mondott valamit trade. Now finish the job, any. Mezami. Mezami? Azt mondja? Nem tudom pontosan mit mond, de szerintem valami barátaim. Monami. Monami. Csak, Mezami. Monami. Szerintem. Mezami. Monami. Selavi. Mezami. Monami. Selavi. Szerintem azzal kapcsolatos. Biztos van. Right on the money. Világítok neked, tessék. Kösz. Jobban lássál.
Finish the last ones off, Oh, so I shit, can oh. open the trader pod for you. Ammo. Van egy söréte. Perfect. Oh man! Again. Oh, Let's man, get oh, you man. restocked. How's everyone for ammo? Ammo check, hát az enyémben nem kell Glad sokat. Great team. Keep watching what I do, alright? Oh yeah, Mi most- double action. I love a bit Kell of menni? banter, but let's keep our eyes open, alright? Nem. Az a kérdésem, hogy ez a negyedik, most vegyek Kevlart? 88-on vagyok. Hát érdemes, mert ugye scrékek lesznek, meg ilyesmi. Ja, oké. nem kell, hát azt 80. Jó van, Zed's take a kap be. break. Ja, mert azt hittem, hogy nincs kell vládod. Ready to rip someone a new one? De persze, nem fog ártani. Let's take my baby for a Final swing. choice, De people. ugye 88 az olyan, mint hogyha 100 lenne végig. Normál. Ja, világos. Mert azt hiszem 4 ütés körül. Feeling Yeah. great. Rock on! Nem tudtam bemenni az ajtón. Olyan volt, mint hogy csukva lett volna, vagy invisible. Én be tudom magam csukni. Na Last chance. bevezették, I have to power down the pod. leszarom. Csak a kocsikhoz, csak még nem tudom a legrövidebb utat. Break time's Tell me you're over. an only Get child. back to work. More Zeds Bloody inbound. wax stain. Relax, mate. I'm just here to kill you. Relax, mate, I'm just here to lag you, ez akkora lag volt. Mely Ah. Kevlar? Tele vagyok. Free Kevlar! Itt is. Ja! Itt is, Free azt Kevlar! ott vagyok. Look! Free Kevlar! Fölvettem két Mondom, itt Kevlar. is. Oh fuck! Láttam, hogy jön valaki, gyors fölvettem, pedig csak 2 hiány. A solid start, but many Ez mi Zeds ammo? remain. Neked meghagyom. Ez... Úgyis mindenre szórom. Itt egy scrake mögöttem. Mindjárt jövök. Na, felkapom az ammót. Miért rád még? Happiness in. Hát nem, miért ne tudod? Bring it, Andy! Mögöttünk. Good shot! Emlékszem, nem tudom milyen difficulty volt. Biztos meséltem meg fiúk is. Killing floor-oztunk. Flash double A-vel. Berohan. Gulag! Oda érte Scrakehez és Flash Pounce-hoz. Egyből lecsapta, ilyen ennyi maradt belé. Ó, Belőle nem. egy gulás. Ha ezt meséltétek, akkor úgyse értettem, Oh. miről van szó. Mindegy, ment leölni a Flash Pound-ot izébe. Double A-be és így gulag! Lőtt ezen, ezt meghalt. Flash Pound csak ennyi, hogy ennyi volt. Lol. He did what he could. Yep. He done for. Ott is Kevlar. Ammó kéne jobban. Ó, Come see me. The pod's safely open. Nicely done. se báj. Itt van ammo. Na mindegy, már futok a Fölvettem izé már felé. valaki más. Reloading. Oké. Lol. Bring Ammó! up the trading controls and upgrade Nem your szól. gear. Watch me! Ja, I'm hát reloading! vak vagyok, tudod. Ez poén volt. amúgy. We're all bloody alive. Let's keep it that Ez way. is poén volt, ha vak vagyok, tudod. Thank me later. Stay on Nem, mert tény. Mit én? Nem volt. Csak félig. Azért 50%-ban látok. Fújt fő. Azért a I throw bubikat you. észreveszem, még ha teljesen Don't No! mess van up, as lennék. they say. Van egy külön hődetektor, vagy nem tudom. I'm good to go! Persze. Itt van a lábam Detektor. között. Arra mutatom erre nő. Good is Cheers. No. Time's almost up. Sőt, irány, tű.
Hát ez az. Megint első vagy. Teszem még. Port closed. Könnyű, mert ezt pemelem a shotgun. Maybe we're doing so well, so that's a regrouping. Utána viszont keresnem kell folyamatosan. Kevlar, lol. Dying thing. Jön valami. Ja igen, itt is van. Hallottam. Azt a rohadt. Nem tudom, hogy el is fogom találni. Nice shooting! Na, föl kell vennem a Kevlar. Nem. Lement egy mi. Kettő. Let's call that. Hopp, Drake. Nem ready. Szegény. Én nem sajnálom. Kapja be. Nem tudom, hogy ma vagy tegnap. Ja, tegnap volt. Tegnap volt az, hogy a Craig körül berzerkeltem. És nem tudott rage-elni, annyira köröztem körülötte. Nagyon lol. Igen, lehet. Úgy néztem, hogy pár faszti próbáltak rajtolni, és úgy nézem, hogy jobbról meg ez Craig neki. Akkor megzavarodik. Taking you down. Reloading. Hozzánk se ér. Szóval. Olyan jó That one is timing. definitely finished. Everyone Abba stock kell, for ammo? viszont most kell az ammo. Got loads. Finish the last ones Na off. most akkor jön a izé is. Chest pound mi? For Egy you. flash pound, na. Chest Mindig pound. chest, vagy a gorilla, tudod? Francba. Guns are fun. Aztán azért, mert mindig a chestjét kell lőni. Azért mondod, hogy chest pound. Igen. Belelövök én is kapja. Ja. That was the last one. Ó, Get to the akkor indicated felveszem a Kevlart, vagy te veszed fel? Én. Oké. Nekem kevesebb hiányzik. LOL! Mondtam. Nem, Jutro! nekem több. Állítom barátba. You earned the money. Can't have you Now dying on spend me. it. That did the trick. Ta! Team check. How's everyone? Ready to get to it. Is that better? Neked most mi az első? Good is new. Cheers. Ja, még nem 5-ösnél lesz. Akkor majd 20%-kal több a There's mód Zeds lesz. on the scope. Must close the pod very soon. Ha azt választod. Majdnem ugyanaz, mint a Berserkernek, azt hiszem, hogy melyiknek van ugyanez. We all got enough ammo? Még. Got loads. Mindig a Berserkernek Kevlar. for ranged weapon. Neki van? Ranged Last Van. chance. Berserker ez a weapon. Blood Thank On the you. pod. Tudom. Cheers. Meg ízés annak számít szerintem a kalapács másodlagosnak. Most valamiért azt More hittem, hogy Zeds on the kalapút scope. fogsz mondani. Back to it, mes amis. Kalapúr. Kalapúr We másodlagosnak? still prefer a demon on the shore. Ha biztos. Careful! We've got a stalker creeping around. Reloading. Voila! Right on the money. Szép. De gyorsan meghaltak. Darálunk A solid kettőt. start. Lol. Many Zeds remain. Gondolj bele, 4-en lennénk berserkerek, vagy ilyen supportok, I like És- shooting them. Nem, ilyen double A-jel igen, gulás. Hitler. Nem, Talán még az Hitler. első izére is meg tudnám tölni. Nem hílelne egyáltalán. Ez az, ezt mondom, hogy ezt megnézném. Kipróbáljuk. Hogy mit tudnánk azzal csinálni, vagy hogy esetleg több HP-ja van. Oh shit! Szerintem tuti meg tudnám csinálni. Á, újra töltök. Come on! Én. Ez Kréki.
I'm ready! Újra töltök. Elfogyott az ammo! Nem mellé lőttem egy csomót. Kis pisztolya! De ezek a Kevlar eltűnt. A francba nem állítottam izére. Azért lőttem mellé. Mert automatán volt a shotgunom. Ja. Hol van a másik izé? Stalker. Kifogytál? Nem. Ja, Vagy hát a main weapon az igen. We need you fighting fit. Perfect. Pod is open again. Let's get you restocked. De pisztolyomban még volt. Let's talk. They'll be on us any second. a main Nem main. még neked. Ja. Ready to rip someone a new one. Nekem mindig kell. La. Összetöröm magam és I úgy. used to love the snow. Reminds me of Chamonix. Semmi. We're not done here. Come get your tools of trade. You mind? Semmi. Let's keep our eyes open, all Igen. right? Utálom a franciákat, de ennek a csajnak Ammo szépen. check, people. Have plenty. Nem. Én nem tudom eldönteni. Tetszik-e? Oké. Az egyben olyan borzalmas voice acting-ja volt a Start csajnak. to wrap things up, as they say. Szerintem azért Örülök, hogy választották a franciát, mert akkor mondja, hogy zem. És ez már majdnem zed. Nem. El Ja, tudom persze. képzelni, hogy csak ezért választott. Francia akcentus. Kíváncsi vagyok, hogy néz ki a voice actor lesz. Hát meg tudod nézni, szerintem. Ha van róla kép. Szerintem ez ilyen no-name voice actor. Biztos ez az első munkája. Pod's closed. Vagy Majd valamilyen. How's everyone for ammo? Ha nem, csak azoknak még Ammo fully nincsen stocked. Thanks. nézhető profil. Általában nem tudom. Utána nézhető. Get in with it, Jedi. Lesz van baloldalon. pillanat, újra töltök. Én is. És megint. Oh, Reloading. No! megbelőttem. Ketté vált. Újra töltök. A Blaze. Voila! Thank you. Like shooting them. Reflex! Got a weapon if anyone needs one. Ammo. Nem veszünk meg. Annyi vér van, nem látom. És dead módban nézelődök. Hopp, ott látok egy Nearly cleared the féket. batch out. Erre fék. Nézzük. We can reopen the trader pod. Az nincs ammom, de... Nem van. És itt sincs. Még szokott lenni. Hát most egy a kis pisztollyal fogom ki. I'll fix you. Újra töltök. Mi ready? Nekem nincs ammom. Can't have you dying on me. Hol? It was all you. Meg a kis pisztoly. Fantastic. Mi? Én nem lőttem bele. Nem lőttél? Nem, én téged Még halott lőttelek. lennék. Na. I only die once. Kettő zombi van. Egy nyambi. Egy kis Na. nyambi. Találtam ammót. De most már tök fölösleges.
Igen. Akkor annyival olcsóbb. Igen,